nézek fel az égre. Szerettem egy személy, de majdnem gyerek lett a vége. Tudom, szószátjár vagyok, de ki kell adnom magamból. Repelhetnék a szeretetből, de most inkább a haragból. Megtörtént a legrosszabb, erre nem számítottam. Elmondtam inkább az igazat, nem ámítottam. Nem tudom, hogy mit tegyek, most a megoldáson agyalok. De ezek után már biztos, hogy nyugodt nem maradok. Ha új életet kezdhetnék, visszatérne reményem. Valaha férfi voltam, de most elszállt minden erényem. Minden reggel remélem, hogy ez csak egy rémálom. És nem tagadom, emellett a megváltást is várom. Erős ateistaként, ezt nehéz így kimondani, de nem tudnám eltitkolni szívem őszinte szavait. Folyton ezen kattogok, hogy most mit kezdjek magammal. Még küzdök a magam ellen fordított haraggal. Hülyeséget csináltam, kiabáltam, aztán leálltam, de ezektől sem lett jobb, mert a helyem meg nem találtam. 24-ben szomorkodtam az apró kis szobámban, hogy miért voltam bolond, gondolkozhattam volna korábban. Hülyeséget csináltam, kiabáltam, aztán leálltam, de ezektől sem lett jobb, mert a helyem meg nem találtam. 24-ben szomorkodtam az apró kis szobámban, hogy miért voltam bolond, gondolkozhattam volna korábban. De nem direkt történt, mégiscsak magamat okolom. Végleg befásodtam, a napjaim már nem számolom. Eszembe jutottak már az öngyilkos gondolatok, mert többféle lehetőségem van, tudom, hogy választhatok, de mégsem nem teszek olyat, amit nem szabad. Akkor is állok, ha az élet súlya rám szakad, mert nem lesz belőlem az a 10 000 senki, aki eldobálja az életét és nem képes megélni. Mert ne az Istentől várd a megoldást, hanem magadtól. Kezdj el építkezni a sok bölcsember szavaiból. Tudom, mindegyik eldumált szó, amit beszélek, de megdolgozok a sikerekért, és nem csak remélek. De most már rájöttem, hogy arra volt jó ez az egész, hogy az nyer, aki a céljai felé lépni merész. Nem tudjak pontosan, hogy Isten vagy király lesz-e, de a híre megy messze, hogy már van elég mersze. Sokszor nem találja az ember a megoldást. Valakinek 5 perc kell, valakinek egy egész élet. De aki 5 percnél tovább gondolkozik egy megoldáson, az nem is igazán akarta megtalálni. Jó, figyelj! Hülyeséget csináltam, kiabáltam, aztán leálltam, de ezektől sem lett jobb, mert a helyem meg nem találtam. 24-ben szomorkodtam az apró kis szobámban, hogy miért voltam bolond, gondolkozhattam volna korábban. Hülyeséget csináltam, kiabáltam, aztán leálltam, de ezektől sem lett jobb, mert a helyem meg nem találtam. 24-ben szomorkodtam az apró kis szobámban, hogy miért voltam bolond, gondolkozhattam volna korábban. Hülyeséget csináltam, kiabáltam, aztán leálltam, de ezektől sem lett jobb, mert a helyem meg nem találtam. 24-ben szomorkodtam az apró kis szobámban, hogy miért voltam bolond, gondolkozhattam volna korábban.